Sziasztok emberek, én itt Orgi Danes vagyok ebben a videóban, itt van velem. Itt Danes vagyok, és itt van velem Ádámka, és ugye ma végigvisszük ezt a lehetetlen küldetés pályát, amit nagyon szeretünk Ádámmal. Te is szoktad nézni? Igen. Én is YouTube-on. Majd nézzünk, hogyha felmegyünk hozzád. Ja, ma, hogyha minden jó megy, csinálunk egy Final Freddy videót. igen, mert próbálj nem növelték ki hívást. Szerintem kezdhetjük is, Dani. Várj. 3, 2, 1 most. Nem megy a stopper oda, aki többször esik le, az fog veszíteni. Aki többször esik le, azt megöli a másik. Benne vagy? Tessék. De én már átugrottam. Tudom, de aki veszít, azt megöli a másik. És aki kevesebbszer esik le, azt nem öljük meg, de aki többször, azt öljük meg. De ugorhatok tovább? Igen. Egyszer esett le Ádám. Na, most... Na, végre nem bugós. Végre nem csak egy mozog. Egyszer estem. De előző pályánál mindegy, nem, csak az egyik mozgott. Dani, egyszer láttam. Ez mozgott, ez. Ja, kétszer esett le eddig. Nem, egyszer. Nem, az elején is. Ja. Nem tudsz számolni. Na. Reméljük, hogy sikerül-e valahol végigvinnie. Nem fogom megütni, mert nem vagyok köcsög. Pedig a bemelegítésben úgy... Na, 3-szor esett le? Ja. Én megpróbáljuk úgy teljesíteni, hogy csak tudok. Ádám is majd így fog közvetíteni, csak neki nem fogjátok látni a kamerájába. 4-szer esett le? Soha miért szólok, pedig a gyakorlásban tök jó ment. Aha, gyakorlásban meg tök jó ment. Na. 5-ször esett le? Most szerintem 6-szor fogsz leesni. Az biztos. Nem biztos. Te meg győzsz fel. Tessék. Te meg tudja biztos, hogy győzni fogsz. Szerintem én le fogok esni 7-szer. Amúgy. Eddig 5-ször esett Ádám. Ilyenkor nem ér, hogyha leesik valaki. De persze. Na. Fogadjuk el neki. Mint a feladatok közt közülettem. Segítettem neki. Ja, rendes nagyon Dániel. Igaz barát. Amúgy nem az a legkönnyebb. Átmenj a másik feladat, vagyis elindulj. Ja. Az a legkönnyebb. Vagyis átmenj a másik feladatra. Vagyis a vége, hogy be kell futni a célba az. Jaj, te már tovább mentél? Hú, de jól csinálja. És tovább jut. Ne! És leesett, és megvan a 6. Kíváncsi vagyok, hogy meg lesz a 7. leesés. Előzőben én nyertem. 5-4-re, mert én 4-szer estem le, Ádám meg 5-ször. Hát, meg van a 6. leesése. Ha most leesett volna, vágtunk volna egyet. És megvan a 8. leesése. De azt mondtad, hogy már 6. akkor nem 7. De talán már meg volt a 7. a Ja. lövöldözésnél. Most van a 8, most volt a 8. És most már nem lesz leesése, remélhetőleg. És még most is leesett. Úgyhogy 9! Mi azt nem számítjuk bele. De... Jó, nem számítjuk bele, de 8 leesése volt. Írd fel a táblával, mert benne van az egyik csetben. Várjunk, Dani, dupla vagy semmi. Na? Dupla vagy semmi. Hogy? Hogyha még egyszer mehetek, és hogyha tovább fogok menni, kevesebb szeresek, vagy többször, annál többször, akkor az összes jó cuccot, amit találok, neked adom. Akkor mi? Nem, már írd fel a táblával. Nem, azt, hogy mindenki 2-szer megy. Nem.
Ír fel a táblával, itt van a potis chestben, 16 darab tábla, ír fel a táblával az eredményedet. Oké? Okay? Én eddig Survivor-be rakom magam. Hányszor estem le? Hányszor estél le? 8. Per go me mode egy Ádámko. Ok, kreatívban van az Ádám. És Ádám, hallod? Azt szeretném kérdezni, hogy akkor Ne, kidob a szárba. Na, hogy kilépett! De majd beszélsz is. Tessék? Igen. Hogy beszélsz is a szerverbe. Igen. Tudod, hogy közvetítesz? Úgy mondom, hát Danika is leesett, hogy 4-szer. Igen, és te is számolod már eddig 8. De megy a videó, ugye? Igen. Ó, bocsánat, a reklám miatt most már komolyan mondom, az tököm tele van a reklámokkal. Neked is? Nem. Nem. Megkérdezte a tanárnő, hogy mennyit szoktál aludni állandóan fáradt vagy és suliban. El is szoktam aludni néha. Azért foglak letiltani esténként a videóról. Nem. Akkor is sunyiba elmegyek WC-re. Ja, akkor kijönnöm kell, és viszem magammal a telefont. Dani, kaptad vissza a tévét? Nem, mert hallatszódik a videó. Nem is videóztunk. De! De videózunk. Na, most még Nem baj. feküdjünk aludni. Anya, megy a videó. De így lépjél már be! Nem lépem. Hagyjál már! Szeretem már bevonni, lehet nem oltom be, csak a játszom mondtam. De nem is oltanám be. Nem merem, túl jó videós ahhoz. Tessék? Mondjuk, ja. Kirejtőzhet a szemüveg mögött. Jól áll rajta. Na, akkor kreatívban vagy, ugye? Igen. Nem is írtál semmit a táblára. Én írtam pedig. Tök, neked. Mindegy, hagyjuk, megjegyezte a 8. Ok? Mondjuk kezdjen uram. Danika, ugrál! Ugorja. Gyönyörű ugrás. Ronaldo. Szí! Bár aki szereti Ronaldot. Mi volt ez a log? Majd Ádám, ezt nézd vissza videóbe. Ezt visszanézem majd. Olyan lagos volt. Ezért akkor pontnak. Igen. És sikerül-e? Biztos, hogy nem. Na most... Nekem sikerült a feléig, Dani, hogyha nekem sikerült a feléig, akkor neked nem. Tudja, hogy az elsőnél el se kell, hiszed? Aha. Be kell állni amúgy. Na. És picit oldalra, és... Nem estem le az elsőnél! Várj. Sőt, már másodiknál is átmentél. Nem. Úgy mentem át, hogy észre se vettem. Kajak. Nem. Rákézzetítünk élesből. Közelből. Akkor így átugrom. Puh. De Ádám, lehalkítanád amúgy a játékodat? Ja, persze. Izgesítő. 3-szor esetleg. Nem leszünk így játékkal. 3-szor megvan az összes. Mi nem, 4-szer, nem? 4-szer? Számoltál egyáltalán? Hát én 3-at számoltam. És miért? Hát akkor most mennyi? Most 3 van. Nem 4, mert most is 4. estem le. Lássuk. Egy gyönyörű szép ugrás volt. Spider-Man-es.
Innen sikerülhet. Jó sikerült, elfogadjuk. Na, ez nem fog. A harmadikig eljutottam. Persze, mert te nem egyből ugráltál. Ez az 5. esés, ugye? De te nem sprintelve ugráltál. És most volt meg az 5. De már megint ez a púg, Istenem! 6. Meg lesz a 7, vagyis a 8, úgyhogy... Vagy a 9. Meg lesz, úgyhogy nem lesz egyedül, hogy... Ádám... Én csak 8-szor estem el, Dani. Hát mondom, meg lesz nekem a 8. Hol van már a kiút? Na. Dani, jön a ragadkicsos. Fú, Istenem. Hidratáló. Júj, puff. Neki. Na, akkor kommentátorkodsz, mert így unalmas a videó. Na, megy. Gerus, a cápi. Most tudom, hogy jön ez ide. Donetskor kell. De jó neki, aki igazi Csak hogy mondom, hogyha Benny Pova is megnézi a videót, hogy itt egy igazi Benny Povás ember. Pova. Dani, ott mentél föl. Jó? És ezt sem vettem amúgy. Akkor beleszámítjuk pont levonásként. Nem? Ja, akkor nem. Most az elsőre nem sikerül átugrani. Sikerült. Erre. De erre sosem sikerül. Nekem sikerült. Arra. Nem megvan a 7. esés. Meg lesz a 8. is, nyugi. Meg lesz a 8. is, úgyhogy nyugodj meg. Vagy lehet, hogy több is meg lesz. Nem, több biztos, hogy nem. Ezután már csak egy feladat van nálam. Nem látod? Hányszor leesek itt a héten? Addig élőben. Ha most leesek, akkor vágunk ok. Nem estem le. Itt. Itt. Jó van, túléltem. Nem, még leeshetek! Ne! Ezért túlestem. Igen. Megvan a 8. Ki? Szerinted? A játék. Szerinted? Szerinted? Nem. Igen. De. Amúgy beleszámítottam, úgyhogy én nyertem. BOOM! Amúgy beleszámítottam el itt a leesésedet itt. Nem már. De. Beleszámítottam. Na jó van. És Orkócán az már megint nyert. Nem számított. De minden. Mit képzelsz magadról? Semmi. Nem, én ölek meg most. De nem számítottad bele, vagy beleszámítottad? Ha? Na jó van, köszönöm. Hát, még majd ne vidd, Dani. Ha? Szerintem akkor, hát, nem tudom. Térjük át a Freddyre, vagy... Nem, most átmegyünk hozzád, és tényleg átrakja apukád a másik tévéről az Xboxot. Nagyra. Nem tudja. Mi? Már nézik a sorozatukat. Bocs, nem tettek róla. Viszont ha át akartuk menni, Danika, akkor lassan menjetek. Mindjárt, de hogyan muszáj belebeszélned mindig? Azért, mert gondolom Ádámék is fekszenek le. De muszáj mindig belebeszélned a videómba? Muszáj itt beszélned vele. Itt a jutalmad, itt a kupa. Anélkül megalom, hogy hozzád érnék. Megvan a kupa, a piros szetted. Fel is veszem. Hú, de ha elromlott a te szetted! Hogyha látnád a szettedet? Na, ennyit van ez a mai videón, sziasztok!